Na, sziasztok srácok, az ideve Bencix, és elérkeztünk egy újabb videóba, amiben a Benisso X Happy zenéjére fogok reagálni az árnyékra. Egyébként ezt a csoki gyereket, hogyha így kell mondani, de gondolom így, én őt nem ismerem. Tehát remélem jó verzéje lesz. Nem is szaporítom tovább a szót igazából. Nyomjuk! Most mi van? Nincs hang? Várjátok. Na, most volt. De jó, ez a hegedű. Ez egy népzene lesz? Ez egy népzene lesz? Kérdezem én. Azt a rohadt élet! Ezt újra. Ez nagyon komoly volt. Azt arra nagyon kellett ez a köhögés bele amúgy. Ez rohadt jó. Megint a csoklat az árnyék. Menjetek hátrébb. Te tényleg azt hiszed, azért hívtam megint annyiban nem függ. Beteg a látkép, és nem csak én látom ezt másképp. De szalag majd nektek a fázlék, mire ránéz, most átlő. Nem értem, mit mondtok rólam, nem fog lenni előre. Ez füst. Ez füst. Rohadt jó. Már most rohadt jó a szöveg is. Nagyon. Szóltam, múltkor a kávémba kokaint szórtam. Azután nem vagyok jó, Zsamára keresd, de tiszteletet mutasd, miért tegyem oda, ha jól van a másnak. Miért harod át tőlem a figyelmemet, ha figázol, látom mögött van másnak. DM-ma, megpróbált, itt már nincs. Várja, ott volt, átváltál, hogy? A figyelmemet, ha figázol, látom mögött van másnak. DM-ma. Ez rohadt jó. Jól van a másnak. Miért harod át tőlem a figyelmemet, ha figázol, látom mögött van másnak. DM-ma. Sű, nagyon komoly. Ezt nagyon jól megcsinálták. Még a csokit várom nagyon. Itt nincs hava megállás, nem azért flexelünk, eladtunk egy-két és sokan már megint a troll. Túl, megint a csoklat az árnyék. Menjetek hátrébb. Te tényleg azt hiszed, azért hívtam megint annyiban nem függ. Beteg a látkép, és nem csak én látom ezt másképp. De szalag majd nektek a fázlék, mire ránéz, most átlő. Dössük a faszkó, keveset vezet a tasz. Ez de komoly volt. Nem szólnál egy szó, ciao. Megcsinálom helyeted és nagyon erősen. Ez lí, hogy lekörözünk mindenki. Amit csinálunk mindenki. Csak az olyan. Nagyon jó hangja van. Az outfit nagyon passzol egyébként, azt még hagy mondjam el, utána már nem nagyon fogom többször megállítani. Nagyon jó az outfitek. Nagyon jó. Ez mi? Ez mi? Ez egy kürt? Én is messze szállni. Maradok a fény, mert túl sok itt az árnyék. Túl, megint a csoklat az árnyék. Menjetek hátrébb. Te tényleg azt hiszed, azért hívtam megint annyiban nem függ. Beteg a látkép. Az milyen jó outfit volt. És nem csak én látom ezt másképp. De szalag majd nektek a fázlék, mire ránéz, most átlő. Túl gyors vagyok, mint a Fettel. Motom teszik az independent. Egy pillanatra ki kellene. Ezek a gecik akarják a helyem. Csörög a cső a perc, nekem az Excel. Keresi a keretet, akire kap a telekel. Azt hiszi, hogy barul, pedig nekenek a fenekkel. Tesi azon az úton jössz, ami én kitapostam. Amíg én építem a soron, napra nagyobbra. Kicsit vagyok csúszva kajak, nem ismerek magamtól. Nem ismerek magamra. Azt a rohadt élet. Ez kurva jó. Ez nagyon jó. 3 perc 27 a zene amúgy, tehát becsület.
Ez nagyon jó volt. Nekem az elejek tetszett a legjobban, amikor így berobbantott. Ez ide nagyon kellett. Ez ide nagyon kellett, hogy itt elindítsa az egészet, és onnantól már nekem nagyon tetszett innentől. Le a kalappal. Ez nagyon jó. Itt mi a legás? 16 000 felír. Az jó, nagyon jó. Itt mi a legelső zenéjük nekik? Ez az ígéret. A Happynek. Gondolom ez. Igen, ez a legrégebbi zenéjük ezen a csatornán. Minden együtt töltött perc olyan gyönyörű volt. A közös fényképek, hiába töröltem mindent, én még emlékszek. Nagy voltam anya. Nagyon jó hangja van amúgy a Happynek, de a Beniszónak is, tehát... Nagyon jó. Ez a Jobb kell amúgy, ez is nagyon jó zene. Én a Jobb kell óta követem őket egyébként. Bár így nem nagyon néztem őket. Hát én még ezt a babámat hallgattam meg. Ugye? Ezt a Bambit, ezt nem is hallottam még. Még amúgy ez a pezseg a vérem. De onnantól a összes zenét. Kivéve ezt az elsőt. Na mindegy. Nagyon jó zene, srácok. Így tovább. Örülök, hogy mit mondjak még. Ez a csoki, azt nem ismerem, de hogyha most gyors utána keresek még ebbe a videóba. Hát, így kell írni? Igen. Nem van csatorná. Ja, itt is mennek ám. Hát lehet elkezdem őt is követni. A Valenti... Mi van? Én vagyok ennyire hülye, de én nem vettem észre. Én nem vettem észre. Na jó, mindegy, hagyjuk. DPD. Na mindegy, köszönöm amúgy, hogy itt voltatok. Ez a csoki nekem elkezdett engem érdekelni, mert rohadt jó hangja van. Meg a verzéje is jó volt. Na mindegy. Ennyi volt ez a videó. Tetszett, iratkozzatok fel, nyomjátok be a lájkot. Sziasztok!